Sziasztok! Szeretettel köszöntök mindenkit a csatornán. Mint azt tudjátok, én nagy rajongója vagyok a kondi buildeknek, így mindig kutatom, keresgélem a különböző buildeket, hogy mit lehet használni, mi az, ami jó, működik és könnyen használható, és most találtam egy nagyon-nagyon jó buildet. Ez pedig nem lesz más, mint a Paragon Elite specializációnak egy kondi buildje. Kezdőbarát abszolút, a felszerelés tekintetében is viszonylag low intensity buildnek mondanám, szóval igazából még zongorista készség sem kell hozzá, és nagyon hatékony, nagyon jó, nagyon effektív, raidre például kifejezetten ajánlom, nagyon jó, de egyéb instás tartalmakhoz is, illetve talán még open worldbe is megállja a helyét, úgyhogy ez a videó most erről fog szólni, úgyhogy gyertek, nézzük is meg, hogy hogyan épül fel ez a build. Ahogyan az lenni szokott, kezdjük először a felszerelésekkel, azon belül is a páncélokkal, fegyverekkel és az ékszerekkel. Nagyon egyszerű dolgunk lesz, ugyanis a páncél szettünk az full Viper set lesz, tehát a Viper statokkal, és hozzávaló rúna pedig nem lesz más, mint a Superior Rune of the Trapper, ugye a Condi Damage és a Condi Duration növelés miatt. A fegyverünk az pedig Dual Sword lesz, tehát Sword, és ez is mind a kettő Viper stattel kell, hogy rendelkezzen, úgyhogy ezt érdemes beszerezni, és ami Sigil-t fogunk hozzá használni, az pedig nem más, mint az egyikben a Superior Sigil of Earth, ami kritikus sebzéskor bleedinget oszt, illetve nem lesz más, mint a Superior Sigil of Torment, ami pedig ugye 2 stack Tormentet fog adni mindig kritikál sebzésbevitelekor. Ennyi. Weapon swap-et nem fogunk használni, úgyhogy más weapon nem kell, csak 2 darab sword. Ami az ékszereket illeti, az szintén Viper, illetve én itt a 2 ékszernél hagytam egy kicsit plusz condi damage-et, ugyanis a duration-t azt nem feltétlenül kell fenntartani, mert így is 95% fölött van a bleeding, úgyhogy annyira már nem oszt, nem szoroz, de ez is lehet természetesen full Viper az összes. Amit érdemes még esetleg hozzá beletenni, azok pedig ugye ez a malign plusz 5 kondit adó infusionök, hogyha ez még egy kis extrát ad hozzá, de igazából ennyi. Relikként pedig természetesen Relic of the Fractalt fogjuk használni, gyakorlatilag ennyi a felszerelés. Ami a kaját és a csavarkulcsot, idézőjelbe csavarkulcsot illeti, ez pedig nem lesz más, mint a Toxic Tuning Crystal, ugye, ami Condi Damage-et ad a Power és a Precision függvényében, illetve a Koi Cakes nevű, ami szintén Condi Damage-et ad, illetve Expertise-t, a Condi Duration-t. Ezt a kettőt érdemes használni, ezek viszonylag olcsóbban beszerezhető ilyen nourishmentek. És akkor gyorsan szaladjunk végig a trait táblázaton, hogy milyen traiteket fogunk használni. Strength, Arms és természetesen a Paragont fogjuk használni, ebből gyorsan megnézzük először a Strength-et. Ugye a passzívakat nem fogom részletezni, aktívan választható traitek közül a Peak Performance, ez talán magától értetődik, plusz 10% damage-ér, fizikális skillek alkalmazásakor ez jól jön, illetve a Grit Fortitude szintén ugye kapunk egy kis Ferocity-t pluszban, Power függvényében még nagyobb sebzésért, meg persze Vitality-t, ez is jól jön, és ami még jól jön, az a Berserker's Power, ugye Burst Skill-t fogunk használni, azt viszonylag sűrűn fogjuk majd használni, erre ki fogok térni, akkor attól függ, mennyi adrenalint használtunk el, annyi sebzés növekedést fog nekünk adni, ez mind-mind tolja a damage-et. Arms trait line-on pedig az a középső választás lesz a jó, ez a Signet Mastery, úgyis a Signeteket a harcén elnyomkodva kapunk majd 100 Ferocity, de ez ugye még ugye stackelődik, úgyhogy ha stackelődött, akkor ugye 4 vagy 5 stack plusz 500 Ferocity akár tudunk magunkra még rakni, ami szintén tolja a damage-et. Aztán Blade Master, ez ugye a Condi Damage miatt Expertise és Condi Damage-et ad, illetve a Sword-et használunk, ezért a Sword Skill-nek az újrahasználati idejét csökkenti elég jelentősen, úgyhogy ez egy nagyon hasznos dolog, és ami pedig a harmadik trait line, vagy a harmadik tíres trait, az pedig a Dual Wielding, ez ugye szintén attack speed növelés miatt, illetve egy kis passzív healing miatt, ugye, ha bleedinges targetet ütögetünk, akkor healeljük magunkat, tehát ez mind-mind nagyon frankó és hasznos. És akkor a Paragon lesz a következő, amit megnézünk. A Paragonnál ugye az első az a Call to Action lesz, ez annyi, hogy egyből, ahogy a harcba kerülünk, kapunk motivációt, tehát hamarabb föl fogjuk tudni tolni 10-re a motivációt, erről majd még később fog beszélni, hogy ez miért fontos, hogy fenntartsuk.
Aztán a következő, ami nagyon fontos a Tier 2-es trait-nél, ez pedig ez a Strengthening Stances, ez pedig azt jelenti, hogy a második chantot, amit fogunk használni, ez plusz 15% damage-et és plusz 10% condi damage-et ad még így, amíg aktív, úgyhogy ez szintén még megtolja a damage-ünket, és ami pedig a Tier 3-as trait-et illeti, ez pedig ez a Brisk Pacing lesz, ez azt jelenti, hogy ha a motivációnkat föltartjuk 7 fölött tudjuk tartani, akkor plusz 30% damage-et és 25% condi damage-et fogunk kapni, ami nagyon jó és nagyon sok. Úgyhogy ez az alap full DPS beállítás, és akkor mindjárt meg is nézzük a kedvenc gólemünket, Kittit, hogy hogyan tudjuk megcipőzni és milyen számok jönnek ki. De mielőtt ezt még megtennénk, először nézzük meg a weapon skill-eket, illetve a utility-ket, hogy mit fogunk használni. Ugye dupla sword párosításban vagyunk, ezért gyakorlatilag itt az 5 skillből a 3-asat fogjuk csak használni, az auto attack-et fogjuk használni, és a 4-est. Ennyi. Ha esetleg távot kell lopni, akkor még a 2-est, illetve még ha nagyon úgy van, hogy minket üt valami, akkor egy blokkot tudunk nyomni, de igazából a 3-as, 4-es, 1-es auto attack, ezt fogjuk gyakorlatilag használni, ez egy 5 gombos rotáció lesz, és majd nagyon maximum 6, és abból fogjuk használni ezt a 3-at. Ami a utility-t illeti, healingben a healing signet, ami még talán jó választás, egyrészt ugye a Signet of Ferocity miatt, hogy plusz fönn tudjuk tartani ezt a plusz 100 ferocity-t, amit ad, de jó választás lehet még a mending, ez pedig ugye physical skill, szóval többet is gyógyít, kondit is leszed, és ugye kapunk plusz 10% damage-et még. Kettő közül bármelyik jó választás lehet. Az összes többi utility, az pedig a signetek, ugye ami kötelező, az a Signet of Might, illetve a Signet of Fury, ez a Precision-t ad, illetve Power-t, ez mindenképpen fontos, illetve még amit itt lehet használni szabadon, itt ugye ez opcionális, ide lehet rakni CC skilleket, akár ugye a Boost Charge-ot, vagy a Kicket, vagy éppen amit megkíván az adott parti, vagy az adott helyzet, illetve a signetek közül ugye van a doják, vagy a stamina, én a staminát szoktam betenni, mert annak 20 másodperc csak az újratöltődése, gyorsabban el lehet nyomkodni, és ez jobban föl lehet vele tartani ezt a Signet of Ferocity-t, ezt a plusz 100 Ferocity-t. De igazából mindegyik jó választás, vagy ha éppen a szituáció úgy hagyja, akkor CC-re a szokásos skilleket beletenni, Boost Charge-ot vagy a Kicket. És igazából a skillekről, utility-kről is ennyi. Mielőtt még elkennénk a száját, egy picit pár szót a Motivationről beszélnék, ugye ez a Paragon classnak egy ilyen sajátossága, amikor ugye tudunk használni különböző chantokat, és ezek a chantok annak függvényében, hogy milyen magas ez a motivációs szám, hogy így mondjam, annál több bunt tud osztani a többieknek, illetve a saját magunknak is, tehát a csapatásoknak, meg nekünk is. Ugye mi most elsősorban a Fury és a Might miatt fogjuk a Chant of Action-t használni, tehát ezt fogjuk elnyomni, illetve a Burst skill-lel fogunk tudni szépen még motivációt növelni, és ugye a trait, korábban mutatott trait beállítás miatt, ahogy megkezdjük a harcot, már kapásból kapunk egy kis motivációt, úgyhogy egy pikpak föl lehet rakni 10-re. Ugye ez folyamatosan szépen csökken lefele, és az a lényege, hogy ez a szám itt 7 alá ne menjen, mert akkor már passzívan kevesebb damage-et fog adni a trait, de ez viszonylag, hogyha van megfelelő parti összeállítás és quickness, illetve alacrity-vel rendelkezünk, akkor ez nem szokott előfordulni, tehát könnyen föltartható ez a 10-es állapot, vagy a 7-es fölötti állapot, de mindjárt működés közben akkor ezt látni fogjuk. Akkor nézzük ezt a roppant egyszerű rotációt. Harckezdetekor az összes signetet elnyomjuk, és 3, utána F2, F1, és már is a motivationünk fönt van. És gyakorlatilag utána auto attack-kel ütjük, és ahogy lejár a cooldownja, a skilleknek elnyomjuk, és utána pedig néha-néha, hogy fönnmaradjon a Signet of Ferocity, elnyomunk egy signetet. Ennyi igazából. Az F2-t nem kell nyomkodni, az magától fönnmarad, egészen addig, amíg ugye le nem járna ez nullára, de ez nem fog megtörténni, mert gyakorlatilag van elég elektritünk, illetve quicknessünk, hogy ez fönnmaradjon, úgyhogy gyakorlatilag ennyi a rotáció. No, elkezdjük a száját a gólemnek, megnézzük milyen számot produkált itt mögöttem, de ez egy kicsit feljebb kell, hogy húzzam magam. Szóval 35k 35,5k DPS lehetett így kihozni, ezzel a nem túl bonyolult rotával. Gyakorlatilag ez egy nagyon jó eredmény szerintem.
Akkor gyorsan foglaljuk össze, hogy mégis itt hogyan állt fel ez a build, illetve mik az előnyei és mik a hátrányai. Az előnyei, hogy ez egy low intensity build, én annak nevezném, tehát nagyon könnyű megtanulni, illetve a rotáciát, a skill rotáját, illetve aki esetleg kevésbé tud több mindenre figyelni, annak is nagyon könnyű. Nagyon jó eredményt lehet vele elérni, ezt láttátok, hiszen kb. 35k DPS-t így viszonylag játszva ki lehet vele hozni ezen a gólemen, de majd látni fogjátok a gameplayben is, hogy ott is lehet hozni vele tök jó eredményeket. Egyébként meg van egy csomó lehetőség még benne, ugye bunt is osztogat maga ez az eli specializáció, tehát akár elektritit is tudunk adni, akár többi bunt is tudunk osztogatni, illetve tudjuk magunkat passzívan healelni is, úgyhogy eléggé strapabíró egy buildet lehet vele így összehozni. Ami a hátránya, az az lehet, hogy a motivációra figyelni kell, hogy az ne menjen hét alá, illetve azért oda kell figyelni, hogy a Ferocity, Sign of Ferocity is fönn tudjon maradni, az a plusz 400-500 Ferocity, hiszen az is sok damage-et tud adni, de ez egy nagyon minimális odafigyeléssel egyébként, akár még raidek közben is teljesen jól követhető. Úgyhogy gyakorlatilag ennyi lett volna ez a build. Szerintem érdemes neki adni egy sanszot és kipróbálni, mert egész funny. Fiúk, lányok, ennyi lett volna ez a rövid build, relatíve rövid build bemutató, remélem tetszett nektek, próbáljátok ki, szerintem érdemes, hogyha szeretitek a kondi buildeket, akkor ezt mindenképpen. Úgyhogy ennyi lett volna már, ha tetszett nektek ez a videó, akkor légy szíves nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, ha szeretnétek támogatni a csatornát, megtehetitek a videó leírásában található linkeken, azt nagyon hálásan köszönöm, és találkozunk majd még egy másik videóban is a közeljövőben, addig is legyetek jók és kövérek, sziasztok!